Elkezdték az őszi munkálatokat az óvi dolgozói. Az iskola 10 éves egyházi fennállását ünnepelték. A film mellett a minőségi csokoládé is előtérbe került az NFE-ben. Ózdi Krónika. A stúdióban Tóth Alexandra. A város aktuális hírei következnek az Ózdi Városi Televízióban, de nem csak itt, hanem YouTube csatornánkon és Facebook oldalunkon is találkozhatnak velünk. Jó estét kívánok! Elkezdték az őszi munkálatokat az Ózdi Város Üzemeltető Intézmény dolgozói. A város minden pontján napi rendszerességgel szabadítják meg a területeket a zöld hulladékoktól. Azokat, amiket már összeszedtek, zsákokba rendezik és elszállítják a Kovács-Hagyó Gyula úton található komposztálóba. A telepen 2017 óta dolgozzák fel és forgatják vissza környezetünkbe a levágott füvet, leveleket, gallyakat. Az ősz beköszöntével újabb feladatokat kell ellátni az Ózdi Város Üzemeltető Intézmény dolgozóinak. A falevelek és levágott füvek begyűjtése a város teljes területén zajlik. Ezt jelenleg 40-45 ember végzi. Miután összegerebjézték a zöld hulladékokat, zsákokba helyezték. Ezeket egy tömörítős autóba ürítik, ami beszállítja a komposztáló telepre. Fontosnak tartják, hogy kapacitásukhoz mérten a lépcsőket és a járdákat is tisztán tartsák, hogy elkerüljék a baleset veszélyes helyzeteket. Most már nem csak a fűszedés történik a város területén, illetve a fűvágás, hanem most már a lomb is elkezdett hullani a fákról, ezért most már a lombszedés is aktuálissá vált a város területén. Egyszerre több helyszínen végezzük a fűszedés és a lombszedést is, onnan kerül beszállításra ide a komposztáló telep helyszínére. A beérkezett faleveleket, füvet, gallyakat és nyesedékeket a telepre érkezve szétválogatják. Kiszedik belőlük az idegen anyagokat, például szemetet vagy követ. A gallyakat az erdészeti darálóval aprítják össze. A zöld hulladékokból később vegyesen prizmákat építenek. 3-4 hónap elteltével pedig a kész komposztot lerostálják. Lassan készülnek a hidegebb időkre, amikor is speciális takaróval védik a rétegzett halmokat. Vannak takaróponyváink, amit tavaly vásároltunk, nagyon hasznos célt szolgálnak, hiszen megőrzi a nedvességet, valamint óv is a sok csapadéktól, a nedvességtől, hogy rostálható formában legyen a komposzt mindig. Tehát ezt a célt szolgálja, valamint nem is fagy át úgy alatta a komposzt, így lehet majd rostálni a tél folyamán is. Természetesen nehezebb dolog lesz majd a télen, amikor bejön a fagy meg a hó, de ettől még működik ez a dolog, és rostálni is fogunk, és komposztot is előállítani. Mivel fű, falevél, ágapríték is kerül a prizmákba, fontos a megfelelő arány kialakítása. Figyelni kell a szellőzésre is, hiszen ha befülled, az a minőség rovására is mehet. Az elkészült anyag a város közterületein található virágágyásokba kerül. Az évben egyébként eddig 115 köbméter komposztot állítottak elő és szállítottak ki. Magyarországnak minden reménye megvan arra, hogy legyen saját fejlesztésű koronavírus elleni vakcinája, amit a magyar oltóanyaggyár gyárthatna. Többek között erről beszélt reggel Orbán Viktor miniszterelnök a Kossuth Rádióban. Emellett a harmadik oltás fontosságát hangsúlyozta. Úgy fogalmazott, a harmadik dózis felér egy életbiztosítással. A maszkviseléssel kapcsolatban azt mondta, zsúfolt helyen ajánlatos viselni, viszont a vírustól csak a vakcina védi meg az embereket. Kifejtette, hogy tavaly ilyenkor háromszor annyi volt az aktív fertőzött, mint most, és kétszer annyian voltak kórházban, mint ma. Ez azt jelenti, hogy a védőoltás működik. Az oltott emberek közül megbetegedők aránya 1% alatt van. Nem fogják tudni elkerülni a negyedik hullámot. És ez a variáns, amely éppen most támad Európában, az sokkal agresszívebb, ez a Delta nevezetű, mint amely korábban volt. Tehát nem abból kell kiindulni azoknak, akik még nem oltották be magukat, hogy egy évvel ezelőtt, akik nem oltották be magukat, mekkora veszélynek voltak kitéve, hanem abból kell kiindulniuk, hogy ez a veszély sokkal nagyobb, mint korábban bármikor volt. Ez egy súlyos megbetegedést okozó vírus, amely meg fogja őket találni.
1249 új koronavírusos fertőzöttet regisztráltak hazánkban az elmúlt 24 órában. Elhunyt 10 többségében idős, krónikus beteg. Így az elhunytak száma 30.351 főre emelkedett. 800 koronavírusos beteget ápolnak kórházban, közülük 124-en vannak lélegeztetőgépen. A beoltottak száma átlépte az 5.919.000-et. 5.694.000-en már a második adagot is megkapták, míg több mint 970.000-en már a harmadik dózist is felvették. Az új megbetegedéseket többségében a delta vírus mutáns okozza, a legnagyobb veszélyben pedig a beoltatlanok vannak. Ezért a szakemberek mindenkit kérnek, hogy regisztráljanak és vegyék fel az oltást. Teljesen megújult városunk honlapja, mától pedig már üzemel is, így a lakosság is megtekintheti. A felületen könnyebb a tájékozódás, emellett az információk is gördülékenyebben érhetőek el. Sokkal modernebb és áttekinthetőbb külsőt is kapott. Az oldalon megtalálhatóak a különböző intézmények adatai is, például az oktatási, kulturális és egyházi szervezeteké. A folyamatban az Ózdi Városi Televízió munkatársai, valamint a hivatal informatikusai aktívan működtek közre. 10 éves egyházi fennállását ünnepelte a II. János Pál Katolikus Általános Iskola és Óvoda. Az ünnepség az ivóti Szent Kereszt felmagasztalása templomban tartott misével kezdődött. A prédikációt Misinger Ferenc, római katolikus plébános tartotta. Ezt követően a tanítók visszakísérték a diákokat az intézménybe, ahol ünnepélyes keretek között nyitották meg az elmúlt 10 év képeiből összeállított kiállítást. 2011. augusztusában nyitotta meg kapuit első katolikus iskolaként a II. János Pál Katolikus Általános Iskola és Óvoda. A 10 éves egyházi fennállás megünneplését tegnap egy barátságos labdarúgó mérkőzéssel kezdték, amelyre meghívták a környékbeli katolikus iskolák csapatait is. A játékot mindenki nagyon élvezte. Ma délelőtt pedig ünnepélyes keretek között is megemlékeztek az elmúlt évekről. Így az intézmény diákjai és nevelői is részt vettek azon a misén, amelyet Misinger Ferenc, római katolikus plébános tartott az ivóti Szent Kereszt felmagasztalása templomban. Nem az a lényeg, hogy kívülről hogy írjuk le ennek az iskolának a nevét, hanem az a lényeg, hogy belülről a tanárok, a gyerekek, a szülők mind akarjanak Istenhez közelebb jutni, Isten titkait megismerni, és úgy élni, ahogy a Jézus élt közöttünk, vagy úgy élni, ahogy a névadunk tanítja, aki mondom, hogy olyan igazi ember volt, nehéz sorsú és de küzdő valaki. A plébános beszélt az intézmény névadójának, Szent II. János Pálnak az életéről, munkásságáról is, valamint az iskola elmúlt 10 évéről, továbbá a gyerekek Istenhez való közelségéről. Az ünnepséget egyébként szeptemberre tervezték, de az eucharisztikus kongresszus miatt egy későbbi időpontot választottak, ami egyébként közelesik Szent II. János Pál emléknapjához. A mise után ünnepélyes keretek között nyitották meg az erre az alkalomra szervezett kiállítást az iskola aulájában. Részben a katolikus iskolába, óvodájába járok című rajzverseny legszebb alkotásaiból készítettünk egy kiállítást, valamint egy fényképes kiállítást az elmúlt 10 évről, és egy végtelenített videófilm is megy a korszellem előtt fejet hajtva az iskola egyik sarkába. A rajzok a gyermekek szemével mutatják be az iskolát, az óvodát és a templomot. A fotók pedig az elmúlt 10 év fontos pillanatait, eseményeit örökítik meg. Több körözést is elrendelt az Ózdi rendőrkapitányság eltűnt személy ügyében az elmúlt időszakban. Lázár Anita 2001-ben született Kazincbarcikán, szeptember 18-án tűnt el. Körülbelül 160 cm magas, hosszú, fekete haját általában covban hordja. Szintén a listán szerepel Horváth Piroska, aki 1994-ben született Miskolcon. A nőt szeptember 27-én látták utoljára. Ha bárki bármilyen információval rendelkezik az említett egyének tartózkodási helyével kapcsolatban, hívja a 112-es számot, vagy tegye meg bejelentését a www.polisz.hu oldalon. A nyugdíjkorhatárok csökkentéséért gyűjt aláírásokat a Magyar Munkáspárt. Az aktivisták ma délelőtt a városi piacon várták a járókelőket. Kúnya Béla, a párt központi bizottságának területi instruktora arról beszélt, hogy az egyetemes fejlődés érdekében azonosulni kell az európai trendekkel.
Szerinte a munkaerőpiacon a keresletet és a kínálatot meg kell próbálni összhangba hozni. Ugyanis kiábrándító, hogy az aktív dolgozók közel felessegélyekből és különböző járadékokból tengeti életét. Kiemelte, hogy emellett a nemzeti jövedelmet is csak csökkentik. Nem mai téma, ez 30 éves téma, hogy a férfiak nyugdíjkorhatárat fölvitték 65-re, a nőkét meg 60-ra. Ez egy nonsense dolog, és azért szeretnénk aláírásokat gyűjteni országos szinten is, mindenhol a társaim, hogy azt a normális szintet, ami volt, a nőknél az 55 éves korhatár, a férfiaknál pedig a 60 éves korhatárt állítsák vissza. Különleges csokoládékkal is megismerkedhettek az érdeklődők a Nemzeti Filmtörténet Élményparkban tegnap este. Az esemény vendége Szabó Rónai Eszter csokikészítő mester volt, aki a minőségi kézműves édesség rejtelmeibe avatta be a látogatókat. A program során kóstolásra is lehetőség nyílt, a nap pedig a Notting Hill-i cukrászda című film vetítésével zárult. Csoki szökőkút is várta azokat, akik tegnap délután ellátogattak a Nemzeti Filmtörténeti Élménypark eseményére. A program meghívott előadója ugyanis az ózdi csoki készítő mester Szabó Rónai Eszter volt, akitől a vendégek sok érdekességet tudhattak meg erről a több évszázada hódító különleges édességről. A hölgy 4-5 éve foglalkozik ezzel, maga a vállalkozás pedig egy egri édességüzlet nyitásával indult. Az előadáson az elkészítés módjáról is hallhattak az érdeklődők. Érdekes volt a temperálással kapcsolatban, mesélte le a különféle arányokat, vagyis a ganásnak a elkészítésének a módját. Ez volt egy kicsit új, hogy mert sokan itt nem tudtuk, hogy most ganás, de mégis mit jelent, és ugye ez lényegében a csoki pasztilla, és akkor a tejszínnek egy külön adaléka, keveréke. A csokoládé kínálatban többféle forma és íz is megjelent. Az apró bombonok némelyike pedig színvilágában is különleges volt. Az előadás alatt a résztvevők folyamatosan kóstolhattak ezekből. Többek között a kakaókrémes és a szatmári szilves töltelékkel ellátott édességeket is megízlelhették. Igazából én mindegyik csokoládét végigkóstoltam, mindegyik ízlet, de a személyes kedvencem akkor az almás pite ízű bombon volt. A csokoládék készítése igen időigényes folyamat és nagy odafigyelést igényel. Persze a kínálatban nem csak a bombonok, hanem a különféle táblás termékek is megtalálhatóak, így bőséges a választék. A nagy részét, azokat mi találjuk ki, a mi fejünkből pattan ki, próbálunk, kísérletezünk, kóstoljuk, utána megpróbáljuk a megfelelő csomagolást kialakítani hozzá, hogy az egyedi jellegét megőrizze a termék, hogy látható legyen a termék, hogy látható legyen rajta, hogy ez egy kézműves termék. Vannak egyedi felkéréseink is, az eddigi legextrémebb az egy cserkész kolbásszal töltött csokoládé volt. Az eseményre előzetesen igen sokan regisztráltak, így a csoki estet korábban nem tapasztalt vendégszámmal bonyolították le. Ám a jövő héten sem maradnak program nélkül az érdeklődők. Az est keretében gyógyteákra, illetve a gyógynövények szerepére, fontosságára, illetve a méz jótékony hatására hívja majd fel a figyelmet Kovács István, gyógytea készítő mester, aki szintén ózdi, és itt a helyi értéket erősítve és képviselve mutatjuk be majd az ő munkásságát. A program azonban mindezzel nem ért véget, hiszen az édességek virága a filmvásznon is megjelent. A vendégek ugyanis a Notting Hill-i cukrászda című filmet tekinthették meg este 6 órától. Híradónk végén nézzük újra a legfontosabbakat még egyszer, röviden. Őszi munkálatokba kezdtek az Ózdi Városüzemeltető Intézmény dolgozói, összegyűjtik a zöld hulladékokat a városban, majd feldolgozzák a komposztáló telepen. Teljesen megújult városunk honlapja, mától pedig már üzemel is, így a lakosság is átböngészheti. Sokkal modernebb és áttekinthető külsőt kapott. Egyházi fennállásának 10. évfordulóját ünnepelte a II. János Pál Katolikus Általános Iskola és Óvoda. Ez alkalomból a diákok ünnepi misén vettek részt nevelőikkel.
Különleges édességekkel ismerkedhettek meg az érdeklődők a zenefében Szabó Rónai Eszter segítségével. A programon kóstolásra is lehetőség nyílt, az este pedig filmvetítéssel zárul. Híreink után lássuk, milyen időjárásra számíthatunk holnap. Szombaton egy gyenge hidegfront súrolja hazánkat. Napos, gomoly felhős időre készülhetünk, csak elvétve alakulhat ki gyenge zápor. Az északi a szelet a Dunántúlon és északkeleten kísérhetik élénk olykor erős lökések. Kora reggel 3, napközben 13 fok várható. Ezek voltak a nap legfontosabb hírei a városban. A krónikát az esti műsor után és a szokott időpontokban is újra nézhetik. Híradónkat követően a Pénztárca című gazdasági magazint ajánlom figyelmükbe. A mai adásban az SZIA visszatérítésről, zöld otthon programról és pénzügyi tudatosságról is szó lesz. Friss hírekkel szombaton is várjuk Önöket, vasárnap pedig a 168 órával jövünk. Legyen szép az estéjük, viszontlátásra!